Róma, az örök város, számtalanokból vonzza az utazókat világszerte. Íme néhány indok, amiért érdemes ellátogatni ide. Történelem és kultúra. Róma az ókori római birodalom központja volt, és ez a gazdag történelem minden utcasarkon érezhető. A Colosseum, a Forum Romanum, a Pantheon, ezek csak néhány példa azokra a lenyűgöző épületekre, amelyeket az ókorból örököltünk. A város reneszánsz és barokk művészeti kincsekkel is teli van, számos gyönyörű templommal és palotával. Látnivalók, Rómában szinte minden sarkon akad valami érdekes. A Vatikán, a Szent Péter bazilika, a Trevi kút, a Spanyol lépcső, ezek csak a legismertebb látnivalók. De a város rengeteg kisebb, meghitt helyet is rejt, mint például a Trastevere negyed, ahol hangulatos kis utcákban bolyonghatunk és helyi éttermekben kóstolhatjuk meg a római konyhát. Atmoszféra. Róma egy olyan város, ahol az élet lassan telik. Az emberek itt élvezik az életet, és ez az atmoszféra azonnal átragad az utazókra is. A város utcáin sétálva, a kávézókban üldögélve vagy a piacokon bóklászva igazán megismerhetjük az olasz életérzést. Egész évben nyitva, Róma egész évben vonzó úti cél. A tavasz és az ősz a legideálisabb időszak a látogatásra, amikor az időjárás kellemes és a turisták száma is kevesebb. De a nyár is felejthetetlen élményt nyújthat, ha valaki nem fél a hőségtől. A tél pedig romantikus hangulatot kölcsönöz a városnak. Róma egy olyan város, amelyet egyszer mindenképpen látnia kell. Akár történelemkedvelő vagy, akár egyszerűen csak szeretnéd megismerni az olasz kultúrát és élvezni az élet szépségeit, Róma mindenkit elbűvöl,